A jelenlegi vezetés a fontos fejlesztések helyett a látványberuházásokra összpontosított. Mi azonban már ellenzékből is sikereket értünk el. Az idei költségvetés javaslatunkra tartalmazza az útfelújítások megemelt keretét, a panelprogram kibővítését, valamint több pénz jut az egészségügyre és a szociális szektorra is. Kerületünkben számtalan kihasználatlan lehetőség rejlik. Az itt élőkkel közösen a holnap Csepelét építjük fel. Az egészségügyi várólistákat csökkentjük orvosi ösztöndíjprogram segítségével, a közterületeinket biztonságosabbá és rendezettebbé tesszük. Végre megépítjük a gerincutat, és lobbizni fogunk azért, hogy a csepeli hév végre megújulhasson, a Corvin-csomópont pedig kétszintessé válhasson. Dukán András Ferenc tőzsgyökeres csepeli lakos, aki pontosan ismeri, pontosan tudja, hogy milyen problémák vannak itt Csepelen. Ráadásul azt gondolom, hogy az elmúlt években önkormányzati képviselőként nagyon sokat tett azért, hogy átláthatóbban működjön a csepeli önkormányzat, folyamatosan felhívta a figyelmet a különböző korrupciós botrányokra. Ha azt szeretnék, hogy Csepel egy emberközpontú, élhető, zöld kerület legyen, akkor június 9-én menjenek el szavazni, és szavazzanak Dukán András Ferencre, valamint szövetségeseire.